Szia, üdvözöllek itt Szegeden. Mondd el kérlek, hogy mi a neved? Várdos Mihály Bence. És mire készülsz így repülővel a háttérben ebben a hevedelben? Arra, hogy egy ejtőernyőssel a hátamon kiugorjuk a repülőből. Jó, most akkor lehozol a hátadon. Milyen magasról tudod el? 3000 méterről fogunk kiugrani, ha minden igaz. Ja, pontosan. Az egész honnan az ugrásnak az ötlete? Igazából nem tudom. Már régóta szerettem volna, és utána barátom meglepett vele. Szépség. De azt tudod, hogy nem ajándékba kaptad, hanem büntetésnek szántam. Igen, tesznek, hogy meremet. Jó lesz, tetszeni fog. Jó ugrást! Köszi! Windmill, windmill for the land, love forever hand in hand. Take it all, live on your stride. It is taking, falling down. Love forever, love is free. Let's turn forever, you and me. Windmill, windmill for the land. It everybody in. Laughing gas, these hazmats, fast cats, lining them up like ass crack. Ladies, ponies at the track. It's my chocolate. Watch the way I navigate. You are the sun, you are the only one. My heart is blue, my heart is blue for you. Be my, be my, be my little rock and roll queen. Be my, be my, be my little rock and roll queen. Be my, be my, be my little rock and roll queen, yeah. Be my, be my, be my little rock and roll queen. You are the sun, you are the only one. You are so cool, you are so rock and roll. Be my. Szorolt életben. Hogy tetszett? Úristen! Ez kurva jó. Jó, így? Yeah! You got a great car. Yeah, what's wrong with it today? I used to have one too, baby. Oh, come and have a look. I really love your hairdo, yeah. I'm glad you like mine too. See what looking. És meg is érkeztünk, Isten hozott a földön, haha! Na, jó volt? Kurva jó volt, nagyon jó volt. Yeah! Gyors interjú a földön, na meséld el az ugrás, hogy tetszett. Fú, hát igazából itt nincsenek rá szavak. Nagyon jó volt. Jövünk máskor is. Melyik részét a legjobban az ugrásnak? Kiugrás, ernyővel repülés, vagy... Az, amikor a repülőt így elhagyjuk, meg minden, és így kurvára be vagyok szarva, hogy te jó Isten. Aztán csak láttam, hogy közeledik a föld, és utána nyitottál. Ja, nagyon zsír. Ügyes voltál. Kösz az ugrást. Gratulálok. Köszönöm.